Köszönjük. Sok szeretettel köszöntök mindenkit. Bödi Szabolcs következő előadásán, amelynek a címe Árpád-házi királylányaink házasságai, és egy kicsit még bepillantást nyerünk a múltkori előadásba, melynek a címe Belépés a 4. dimenzióba, és ezzel kiegészítve lesz a mai előadásunk. Fogadják szeretettel! Tisztelettel köszöntöm a kedves megjelenteket. A mai délutánon bepillantást nyerünk az Árpád-házi királyok Reány Ági házasságaiba, illetve társadalmi elfoglaltságaikba. Amikor Árpád-házról beszélünk, akkor mindig egy picit tiltakozni is szoktam, hiszen nem igazán helyes kifejezés az, hogy Árpád-ház, mert hogy akkor miért nem Álmos-ház? Hiszen általában úgy szokott lenni, hogy amikor elindítunk valamit. Álmos ugyanúgy nagy fejedelem, mint Árpád. Ugyanúgy választott személyiség, sőt, hát Álmosnak az édesapja is választott személyiség volt, és még néhány fölfelé menet. És hogyha végignézzük ezeket a fölfelé ágazó dolgokat, akkor azt látjuk, hogy eljutunk egészen a Krisztus utáni 130-as esztendőig. Ez már természetesen Távol-Kelet, már ott vagyunk a kínai nagyfalnál, ahol a kínai krónikák és annálészek emlegetik a Jüecsiknek a birodalmát, a Xungzieknek, a hunoknak a birodalmát, nevezetesen azokat a személyeket, akik nagyon sokat tettek a kínai birodalom létrejöttéért is. Az időszámítás szerinti II. Században egymás után következő hun fejedelmek voltak azok, akik a kínai birodalom egyik virágzását okozták. Nagyon komolyan veszik a hunok emlékének az őrzését, egy egész városrészt alakítottak ki Kínában, természetesen Kína nyugati részében, a hajdani hun birodalmi központban, és ennek a hun emlékhelynek a vallása, vallomása és üzenete az, hogy azok az akkori nagyszerű hun elöljárók és emberek ma a Kárpát-medencében élnek. Ha arról beszélünk, hogy a nagy francia köztársaságban eltöltött egy napot Xi Jinping elnök úr, nálunk pedig 3, még ha abban egy este is volt, meg egy egész nap, meg egy másik nap, akkor értjük ennek a ragaszkodásnak a történelmi gyökereit. Az ő édesapja is itt volt már Magyarországon 75 évvel ezelőtt, mármint Xi Jinping édesapja részt vett abban a delegációban, ami akkor magyar részről Acél György volt ennek a delegációnak akkor a képviselője, akik már akkor megkötötték a szerződést, és az kínai gyökér, az akkor is a kínai okoknak a gyökere, akkor is a régmúltba vezethető vissza, mint ahogy most is azt tudjuk mondani, hogy a kulturális kapcsolatok, a televíziós műsorok cseréje, a játékfilmek, a mesefilmek cseréje nagyon komoly és kölcsönös nevelő hatással bír mind a két népre, a magyarokéra is és a kínaiakra is. Párhuzamosan futó történelemről van szó, nem ki kit győz le, hanem ki tud jobban emelni a másikon. Ez szokatlan. Ez a birodalmi elnyomáshoz szokott magyar ember számára, és általában a luciferi világban lévő emberek számára nagyon nehéz elképzelni azt a win-win állapotot. Nagyon sokat halljuk, és nagyon keveset látjuk megvalósulni. Ugyanezt történik igazából, tehát akkor most nevezzük majd turul nemzetségbelieknek őket, ugyanezt történik, amikor magyar királylányok idegen országok királyaihoz, hercegeihez, elöljáróihoz mennek, hogy vigyék a hátországot, vigyék Magyarország védelmi képességeit, és adják hozzá ők a saját kultúrájukat. Azt tudjuk mondani, hogy
a honfoglalást megelőző időszakban is ezek nagyon-nagyon gyakori dolgok voltak. Tehát amikor 401-ben 28 törzs, 108 nemzetsége az akkori kor legnagyobb birodalmát hozta létre, majd Attila nagykirály ezt a birodalmat kormányozni is tudta, ez annak az államvezetési gyakorlatnak a helyességét bizonyította. Ez akkor is egyedülálló volt. Tehát Attila államszervezése a mai napig egyébként magasabb röptű egyetemeken és főiskolákon tananyag tanítják, mint ahogy Bulcsú vezérnek a nyugati hadjáratait is, mint ahogy Hunyadi Jánosnak az itáliai hadjáratát sokkal részletesebben ismerjük, mint mi, Bálmor könyve előtt, most már mi is bepillantást nyerhettünk, vagy akár Seibert Robertnek a könyve után. Tehát azt kell mondani, hogy amikor a egymás segítése a cél, akkor csodálatos kapcsolatok tudnak kialakulni. Persze mindig akadnak gondok, és mindig akadnak olyan kis döccenők, amik ezt a nagyon szépen elgondolt tervet megbuktatják. Akiknek a leányaival kezdjük, ugye akinek a lányával kezdjük, az Géza fejedelem lesz majd. Gézának az első leánya az Vitéz Boleszlávhoz ment hozzá feleségül. Ez megint csak, ugye itt Lengyelországról van szó, megint csak az volt a cél, hogy a lengyelek és a magyarok közötti kölcsönös meg nem támadási elvet megerősítsék, és hát bizony mi határosak vagyunk nagyon gyakran a lengyelekkel, hiszen a Kárpátok északi gyűrűjén túl már ott vannak a lengyelek évszázadok óta. Boleszláv a vitéz nevet, vezetéknevet is megkapja, ugyanis egy rendkívül agilis és nagyon sok mindent megvalósító ember volt. Testvérvárosunk Stremesznó az Gniezno kerületében van, és ez a bizonyos Boleszláv, ez a Gnieznyói főegyház megyének volt az alapítója, ő hozta ezt létre, tehát egyházszervező az 1000-es évek előtt. Tehát azt látjuk, hogy ahogy Géza elkezdi Közép-Európában lévő magyarságot beintegrálni a katolikus egyház szerkezetébe, ugyanezt történik Vitéz Boleszlávnál is, ő is rádöbben arra, hogy a körülötte lévő különböző fejedelemségek és különböző erős szerveződések, a lovagrendtől kezdve a kijevi rusz fejedelemségig, délen ugye a Magyar Királyság, hogy föltétlenül kell valamiféle magasabb rendű védelmet szerezni, ez egyrésztről ideológiai védelem a katolikus egyház megvalósításában, másrészt katonai védelem, például a nász uram, első Géza fejedelem jóvoltából. Aztán megtörténik az a dolog, hogy Juditot hazaküldi Boleszláv, mert hogy valami miatt elégedetlen ezzel a kapcsolattal. Mégpedig a koronázása előtt, tehát ameddigre 1000-ben megkoronázzák, majd elfoglalja a trónt 1004-ben Vitéz Boleszláv, addigra Judit már itthon van, hazatér, mert ezt a küldetését, ezt a fajta meglehetősen mozgalmas és olykor veszélyes küldetését nem a keresztény Judit párhuzamos jelenlétében végzi el. Amikor 1000-ben megkoronázzák, emlékszünk arra a mendemondára, hogy a pápa vacillált, hogy most a Boleszlávnak küldje el a magyar szent koronát, vagy Istvánnak. Itt szó nincs erről. Amikor a korona előkerül első Ottó jóvoltából, akkor egyetlen másodpercre sem lehetett az vita, hogy ki fogja kapni az, akitől elszállították a koronát, ugyanoda kell visszavinni. De amíg, és itt a hatalmas különbség, amíg Szent Istvánnak nem Ottó nyújtja át a koronát, és nem ő koronázza meg lándzsával együtt, ami annyit jelent, hogy hűbéri függés az idők végezetéig,
hanem pápai küldött hozza, magyarán a világi hatalomtól függetlenül kapja vissza Magyarország ezt a csodálatos koronaékszert, a magyar szent koronát, és így koronázzák Istvánt, hogy semmiféle hűbéri függés nem következik belőle. Viszont Boleszlávnak a fejére Ottó teszi a császári koronát, királyi koronát, bocsánat, és hozzá megkapja a láncsát is, ami azt is jelenti, hogy függésbe kerül. 1004-ben aztán a trónról, Csehországból elzavarják Boleszlávot. Összesen 5 felesége lesz egyébként majd ennek a Boleszlávnak, tehát nem csak a közéletben, hanem a hálószobában is meglehetősen aktívnak nevezhető. Az első felesége volt Judit, aki 969-től 988-ig él Boleszláv hitveseként, és közben 986-ban, tehát 2 évvel a hazaküldés előtt megszületik a Veszprém nevezetű gyermeke, aki 1025-ig él. Nem sokáig tartózkodik itthon Judit, mert Géza újabb veszélyes területre próbálja őt küldetésbe vinni, mégpedig délen a bolgárok mozgolódnak. Na most ez is egy külön dolog, hogy a bolgárokat mi mindig egy néppel azonosítjuk, hogy holott a bolgár szó azt jelenti, hogy keverék nép, sokféle nép együttese. Bolgárország azt jelenti, hogy ott voltak a besenyők, a magyarok, a hunok, mindenféle törzsek, az volt Bolgárország, amelynek jelentős részét egyébként magyar törzsek adtak, és a bolgárok bizony az első árulásokat akkor követték el, amikor 894-95-ben a magyar visszatelepülés történik, akkor a délvidéken, a Duna déli részén, ahol Levente, Árpádnak a fia védte a magyarok bevonulását, azt az ígéretet kapta, hogy a bizánciak haddal jönnek fölfelé, hogy lekössék a bolgároknak a figyelmét. A bizánciak köszönik szépen otthon maradtak, a bolgárok pedig megsemmisítették ezt a déli csoportot, de már nem volt bátorságuk tovább jönni. Ugye ott olyan védelmi vonalak voltak második lépésben, hogy ez a barátságtalan lépés itt megállt. A bizánciak egyébként mindent megháláltak, újabb árulással, újabb hadjárattal. Ritka egy társaság volt a bizánci. Hogyha beszélhetünk luciferi lelkiségről, akkor azt gondolom, hogy a bizánci birodalom az abszolút megtestesítette mindazt az aljasságot, ami pusztulásra ítélte. És a lassú pusztulásban ott voltak a mi királylényünk is, de ne szaladjunk előre. Megszületik tehát Veszprém 986-ban, a második férj pedig Gavril Radomil, bolgár cár, aki megint csak besokkal szegény Judittól, nem tudom elképzelni, hogy milyen lehetett ez az Árpád-házi királylány, de 1008-ban néhány évi tartózkodás után a pocakjában a kis Péterrel hazajön Magyarországra. Tehát ő a második férj, Gavril Radomil bolgár cár, aki 1008-ban elűzi őt, és rövidesen meg is születik majd a kis Delián Péter. Ezeknek az árulásoknak úgy látszik, hogy mindig van következménye. 1018-ban meghal a cár, és a bolgár birodalom szétcsúszik. Ezzel az árulásokkal és mindenféle hátsó keverésekkel összetartott birodalmak mindig rövid életűek. Itt is ez történik, 1018-ban a birodalom elbukik, majd Delián Péter itthonról, Magyarországról, hiszen Judit hazatér, birtokot kap, és ezt a birtokot itthon igazgatja. Ő 1041-ben egy felkelést robbant ki, és ebben a felkelésben tulajdonképpen itt egy csaták sorozatáról van szó, 41-ben életét veszti. Bizonyos krónikák arról beszélnek, hogy Deliánt foglyul ejtik és megvakítják, megkínozzák és úgy pusztul el, de maradjunk mi annál a változatnál, ami szebben hangzik, hogy Petőfi is a csatában esett el. Maradjunk itt Deliánnál is, hogy ő a csatában méltó, fegyvereshez méltó módon hal meg.
A harmadik leánykának több neve is van. A hivatalos neve az Ilona, de tekintettel arra, hogy délfelé megy Itáliába, így a Gizella és a Mária név is gyakran előfordul a különböző krónikákban. És ott egy érdekes személyiséggel, egy érdekes, mondjuk úgy, hogy időnként világbirodalomhoz fogunk majd itt csatlakozni, a velencei Dózse Orzáoló Ottó az, aki megkéri őt feleségül. Most ez a Ilona számára ez annyit jelent, hogy egy 16 éves fiatal ember, aki egyik pillanatról a másikra egy kicsit számára is váratlanul lesz a Velencei Köztársaság dózséja, vagyis első számú vezetője, és elköveti azt a hibát, Ottó, hogy túl akar lépni a hagyományokon. Velencében a dózsét választják, érdemei alapján. Ő 16 évesen különböző tettei és különböző családi származásai következtében érdemesült arra, hogy dózse legyen, de ez nem jelentette azt, hogy most már az örök időkig az ő gyereke, meg annak az unokája, stb., hogy dinasztiát alapítsanak. Ez nem volt jellemző a köztársaságra. Az kibillentette volna az egyensúlyból, mint ahogy Ottót is kibillentették az egyensúlyból, lázadás tört ki ellene, és rövidesen 1026-ban száműzik Konstantinápolyba, ahol 1031-ben hal meg. Ennek az Orzáoló Ottónak viszont illetve Ilonának születik Orzáoló Ottótól 2 gyermeke. Az egyik ismerős lesz, Orzáoló Péter magyar király, kiegészíthetjük a magyart azzal, hogy magyar gyűlölő király, mert ritka csúnya munkát végzett Szent István után, 1038 után Ottó, rengeteg pusztítást, fájdalmat okozott, pusztán azért, mert nem tudott azonosulni a magyar néplélekkel, ő ide bepottyant, és ahogy apja mindenféleképpen hatalmon akar maradni, és a fiát is hatalomba tartani, így ő is csak királyként tudja elképzelni az életét, ezért fejeződik úgy be. És van egy leány, aki Frozza, majd Adalheid néven Adalbert osztrák őrgrófnak lesz a felesége. Az ő nevével találkozunk fogunk majd később. És van még egy lány, ő pedig Sarolta, akinek a férje Aba Sámuel lesz. Hogy ki ez az Aba Sámuel? Igazából régi gyökereket mondhat maga mögött. Már a Kazár birodalomban van egy ilyen hír, hogy talán az Aba nemzetség a Kazár vezetőség elzsidósodásakor netán ő is prozelita lett. De én azt gondolom, hogy ez egy pici túlzás, hiszen a Kazár birodalom feje az ágyasai, vagy nevezzük finomabban feleségei között egy zsidó nőt is vesz magához. Most ezt kicsit túltolták, hogy az egész Kazár birodalom elzsidósodott. Erről igazán nincs szó, hiszen sokkal inkább arról van szó, hogy a nesztoriánus kereszténység, ami a 5., 6., 7. században azért nagyon komoly ívet írt le, és a Mohamed által terjesztett hit ütközik össze. Tehát itt, ezen a részen inkább arról beszélhetünk a Kazár birodalomról, Kazár birodalom kapcsán, hogy a muzulmánok és a nesztoriánus keresztények küzdenek egymással, mert azért ez küzdelem mégpedig előbb-utóbb élethalál küzdelemmé folyul, bár itt még a kazároknál nem. Tehát Sarolt férje lesz majd Aba Sámuel, aki már Szent István korában második legmagasabb a király után, úgynevezett palotaispán, várispán, udvarispán, minden esetre, tehát ő a második főember, aki elköveti azt a korabeli bűnt, hogy komolyan törődik a közemberekkel. Tehát ő még emlékszik a Géza fejedelem előtti állapotokra, a szabad magyar, szabadon költöző embereknek a sokaságára, akik a maguk urai. És az arra
arra nem tud igent mondani, amilyen iszonyatos módon röghöz kötik, és kizsákmányolják, és robotra hajtják, és erőszakkal térítik őket. Ezért is van az, hogy amikor Aba Sámuel majd elsőként az újkori királyaink közül megválasztják, őt közfelkiáltással, őt a nép választja meg, vagy hát nyilvános választásra kerül sor, nem pedig a falak között, ahogy István dinasztikus úton király lett, majd ahogy Orzeoló Pétert úgy teszi királlyá István végső elkeseredésében, hogy a Vászolyt megvakítatja, hogy alkalmatlan legyen a uralkodásra, és a gyermekeit pedig száműzi. Aba Sámuel tehát a férj. Aztán ő 1041-től 44-ig király, tehát így sarolta a magyar királynak a felesége. Aztán Géza és István, ez itt egy nagyon, nagyon érdekes kis vakfolt van itt. Eleve Istvánról mindig azt tudtuk, hogy egyetlen gyermek, ez pedig Imre. Na most, ugye a családban van egy Ottó császár, német-római császár, családot idézőjelbe teszem. Ugye itt Gizella kapcsán kell említeni a nyugati kapcsolatokat. Az első gyermek Ottó, és nagyon fiatalon meghal. Aztán következnek a lányok, általában egy lányt, de találkoztam én már 3 leány megjegyzésével is, vagy leírásával is, nevet sehol nem láttam. Viszont van, aki azonnal meghalasztja bizonyos krónikák Szent István lányát, vagy lányait, de vannak olyan elképzelések, hogy ők nyugatra mennek, tehát talán a francia partokig eljutnak, vagy Franciaországig eljutnak, akkor még csak ugye a frank birodalomból van szó, hogy messzibbre jutnak el, és ott valamilyen szinten kapcsolatot létesítenek. Talán ezt a városi legendák körébe lehet utalni, azért annyi nyugati forrásból csak találtunk volna már egy Árpád-házi megjegyzést, hogy Istvánnak ez a lánya élt, születhetett, de valószínűleg meghalt, és a harmadik Szent Imre, aki csodálatos hadvezér, előtte áll annak a lehetősége, hogy a bizánci és a magyar királyságot egyesítse, ő az első, akinek ez a lehetőség megadatik, tehetsége majd aztán később különböző házassági szövedékek folytán már sokkal realisábbá válik, de valahol Debrecen környékén egy vadászaton Imrét megölik. És amikor ezzel szembesül István, akkor jön rá arra, hogy az egész élete, vagy az életének az országot érintő döntései azok rengeteg hibát és rizikót hordoznak magukba, és akkor történik az meg, hogy fiatal emberként, 53 évesen, 1038. augusztus 15-én összehívatja az akkori fő egyházi vezetőket, esztergomi érseket, bíborost és akik ott körülötte voltak, és az ő jelenlétükbe fölajánlja 3-szor Szűz Máriának a magyar Szent Koronát. És mivel Szűz Mária nem tesz jelzést arra, hogy nem fogadja el a koronát, így értelemszerűen Magyarország védőszentje és örökös királynője lesz Szűz Mária, aki, már beszéltünk erről is, aki nem áll távol a magyar genealógiától, hogyha Jézus korába visszamegyünk, akkor megtaláljuk azokat a párhuzamokat, amellyel érthetővé válik az, hogy 401-ben, amikor megtörténik az előbbiekben említett nagy törzsszövetség, akkor miért döntenek úgy, hogy a magyar Szent Koronát azt Jézusnak, mint a földi hatalom és az eljövő ítélő embernek, Istennek a számára ajánlják föl. Számtalan korona van a világban, számtalan királyság. A pápának is 3-szoros koronája van, ugye tiarája van, és császári, meg mindenféle angol királyi koronák vannak,
Szent korona egyetlen egy van. És az azért szent, mert nem földi személy részére, de valós személy részére készült, és a királynő is valós királynő, Szűz Mária a mai napig Magyarország királynője, és ő uralkodik, és viseli a gondunkat a Jézus eljöveteléig. Tehát elszakadt a szál Istvánnál. Akkor vissza kell menni Takszun, vagy Taksony, az ő fia Mihály, aztán Vazul, nincsenek lányok, majd most jön Béla király, illetve most igen, Vazul, akinek van 3 fia, András, Béla és Levente, akik hát zömmel külföldi számüzetésben töltik a gyermekkort, és András az, aki a kijevi Anasztáziának lesz a férje. Megint azt látjuk, hogy Kijev, ahol a mai napig van olyan terület, hogy Magyardomb, és mai napig történészek beszélnek arról, hogy Álmos alapította Kijev városát, és arról is tudnak a történészek, hogy a legkiválóbb kardokat az akkori kardkészítő szkíták Kijevben állították elő, a legmagasabb szintű, nem a damaszkuszi meg az egyéb pengékről van itt szó, hanem a magyar kardokról, annak a kovácsolásáról, az Kijev környékén történik meg, és újra azt látjuk, hogy a történelem viharos századaiban királynőink és menekült régenseink, vagy leendő királyaink Kijevben biztonságban érzik magukat. Kijevi Anasztázia tehát a felesége Andrásnak, és 3 gyerekük van, 2 fiú, Salamon és Dávid. Salamon aztán sok mindent kavar, és van egy leányuk, Adelaid. Az ő férje az elmenekül Csehországból, elmenekül Prágából, mert ő trónkövetelőként jelenik meg, és ezért el akarják fogni, és ide menekül mi hozzánk 1058-ba, ahol nyilván megismerkedhetett Adelaiddal, és rövidesen a visszatérő Vratislav hercegnek a második felesége lesz, aki majd nem sokára elnyeri a fejedelmi címet. Aztán születik 2 gyermekük, az egyik az Bratislav, vagy Bretislav, cseh fejedelem lesz majd, a lánya pedig Judit, ő pedig második Boleszláv lengyel fejedelemnek lesz a második felesége. Ő aztán, ez a Boleszláv, ez aztán szövetséget köt majd Könyves Kálmánnal is. És megjelenik majd Judit nagymamaként, mégpedig harmadik Boleszláv lengyel nagyfejedelemnek a nagyanyjaképpen. Tehát ha látjuk a szálakat, van egy bulgár szál, egy kijevi szál, van most már dereng egy velencei, észak-itáliai szál, majd az nagyon érdekes, ez az itáliai szál, mint a pókháló, az egész csizmát behálózza, még Szicíliát is, ez egy rendkívül érdekes kisugárzása lesz majd. És aztán jön Béla. Ricseza lengyel hercegnő, akit Rixának is szoktak mondani, inkább maradjunk ennél, mert ez kiejthetőbb, mint a másik lengyel név. Első Bélának 7 gyermeke van. Az első házasságból, vagy az első házassága Zsófiának, ő az első gyermek, az Ulrik weimári isztriai őrgróf. Tehát most már egy picikét túllépünk, egészen a weimári fejedelemség őrgrófságig lépünk tovább, és Ulriktól születik 4 gyermek. Poppo, ő majd őrgróf lesz, később hivatalba lép, aztán a másik apja nevét viseli, ő lesz második Ulrik, szintén weimári isztriai őrgróf. A harmadik egy hölgy, leány, Richardis, ő pedig Edelhard selyemi grófnak a felesége lesz, és születik a másik, aki viszi a szüleik nevét tovább, Adelaid, ő pedig első Frigyes regensburgi várúrnak lesz majd az első felesége, illetve
ő lesz az első férje a Weimári, majd jön egy Udeskálk nevezetű személy, aki a második férje lesz. Az történik Zsófiával, hogy meghalódik 1070-ben. 1070-ben, és ő 1071-ben betartva a gyász évet nem jön haza Magyarországra, nem jön haza a szülőhöz, még a testvérekhez, Bélához, hanem 1071-ben hozzámegy Magnus 100 herceghez, az ő felesége lesz, és így válik ő hercegnévé. Itt is születnek gyermekek. Wulfilde 9. Henrik bajor hercegnek a felesége lesz, és születnek az ő gyermekeik, és a dinasztia terjeszkedik. Majd Eilika Otto Enfalti grófnak lesz a felesége, és van egy fia is, aki majd egy brandenburgi őrgróf lesz, mókás neve van, az a neve, hogy Medve Albert. Valószínűleg egy különös mozgású, tagba szakadt ember lehetett, tehát ő volt a Magnus 100 herceg és Zsófia második házasságából született 3 gyermeke. Még csak az elsőnél tartunk, ugye Béla első leánya Zsófia, a második Eufémia, ő első Otto felesége, aki morvai hercegnő, ezáltal morvai hercegnővé válik, és a gyermekei Svatopluk, mármint hogy Otto és Eufémia első gyermeke Svatopluk, csehfejedelem 1109. szeptember 21-én azonban meggyilkolják. Gyakori dolog volt ez abban az időben, hogyha valaki útba volt, akkor kapott egy fügét, nem a fejére, hanem mérgezett formában, mint Mátyás annak idején Bécsbe. A második gyermekük az Otto, 1126. február 18-án szintén meggyilkolják. Tehát itt valakiknek nagyon az útjukba volt. Ha valaki erre a történetre szeretne rákeresni, Eufémia már az ottani történetírásokban Ludmilla néven fut. Tehát nyilván, hogy szlávosították Eufémiának, ami hát egyfajta boldog üzenetű név. És van egy Bohuszlava nevezetű leányuk, amiből semmit nem lehet találni. Tehát ennyi volt Eufémiának a családja, 3 gyermek. Eufémia után első Béla negyedik lánya Szép Ilona. Ezt külön kell hangsúlyozni, és nagyon gyakran teszik hozzá ezt a kifejezést az Árpád-házi királylányokhoz, hogy Szép Heléna, Szép Ilona, vagy Szent Ilona és Szent Margit és a többiek. Szent Ilona nincs a magyar Árpád-házban, de a többi igen, Szent Erzsébet, Szent Margit. Nagyon gyakran, és itt az a különös kettősség van, hogy nem csak a mögöttük álló hatalmas birodalom és annak a királysága az, ami erőt ad, hanem ezeknek a lányoknak a szépsége is. És ugye itt Ilona annyira rendkívüli szép volt, hogy muszáj ragadványnévként meg is őriznie ezt. Dmitárs Zvonimir király felesége lesz ő. Ez Horvátországban van, Horvát királyságnak tulajdonképpen ez mintha egy üstökös lenne. Ez a Zvonimir 1076. október 8-án Szalóna nevezetű a Szentpéter templomban ott ígér örök hűséget Ilonának, majd meg is születnek a gyermekek, Klaudia Radován és Vivica, de 1089. április 20-án meghal a király, és a rövid életű horvát királyság tulajdonképpen az ő halálával megszűnik. A negyedik leánynak a neve nem marad fönn, csak a lehetséges férjnél jelzik azt, hogy Lambertnek hívhatták. Én próbáltam így keresgélni, hogy Lambert kapcsán esetleg ki tudom-e ásni a leánykának a nevét, de ez nem volt sikeres. Itt van vége a lányoknak, hiszen a 7 testvér többi tagja az fiú volt, többek között Szent László, aki Adelhaiddal kötött házasságot, akinek az édesapja, és most már még tovább megyünk Weimáron, az a német ellenkirály volt, mégpedig nem akárki volt az ellenfele, 4. Henrik német-római császárral szemben
próbálta ő a királyi koronáját megvédeni, bizony az esélyei nem voltak túl jók, de ameddig ez kiderült, addig ő feleségül vette Piroskát, aki 1088-tól 1134-ig élt. Piroska tragikus sorsúnak tűnik, hiszen nagyon hamar az édesanyját talán 2 éves korában, az édesapját Szent Lászlót 7 éves korában veszíti el, és ő Könyves Kálmánnak az udvarában nevelkedik föl. Tehát ő tulajdonképpen árvagyermekként kezdi a fiatalságát élni, és hát bizony előkerül, amikor diplomáciai feladatokat kell ellátni. Könyves Kálmán kellő bölcsességgel 1104-ben második Komnenos Jánossal házasítja össze. Most már Bizáncba vagyunk. Az ősi ellenség is, akik annyiszor elárultak, törbecsaltak, a besenyőket ráuszították az etelközben maradt magyar törzsekre, most lám a birodalom fejével, tegyük zárójelbe, a hanyatló birodalom fejével, Komnenos Jánossal 1105. december 31-én házasságot kötnek. 8 gyermekük születik, és ahogy Aba Sámuelnél említettem, a szegényeknek, az elesetteknek, az átlag embereknek a fölkarolását, Piroska ebben is újat hoz a bizánci birodalomba, ahol semmi más nem számít, csak a hatalom és a pénz. Ott Piroska a vagyonából jelentős részt fordít arra, hogy az egyszerű városlakó emberek, a Konstantinápolyban élő emberek orvosi ellátáshoz jussanak. Ő alapítja az első kórházat. Először megalapítja a Szent Pantokrátor tulajdonképpen kápolnát, de Hagia Szófiában is emléket állítanak Piroskának, nagyon-nagyon szép mozaik őrzi a mai napig a háborúk és robbantások ellenére, ott őrzik Árpád-házi Szent Piroskának, ahol Eirénének hívták, az arcképét, és az emlékét is őrzik. Így válik ő az első kórház alapítóvá, ráadásul egy 50 ágyas kórházat hoz létre, és ennek a föntartását is az ő saját vagyonából gazdagítja, illetve hát föntartja. Kik a gyermekek? Alexios társcsászár, vagy császár, aztán Mánuel egy generációval később szintén császárrá válik a bizánci birodalomban. Augusztus 13-án avatták szenté, az évet azt nem tudom egészen pontosan, nyilván halála után nem túl sokkal, és a névnapja, illetve hát a katolikus egyház, az ortodox egyház, bocsánat, augusztus 13-án emlékszik meg Szent Eirénről. 2 leány is van még, Alexios és Mániel mellett, az egyik az Lea, Jaroszláv kijevi fejedelemnek lesz a felesége, a másik leányt azt nem sikerült kideríteni. Aztán Könyves Kálmán következik, de ott a következő 2 lépcsőben nincsen leány, hanem elmegyünk a másik oldalra testvéréhez, Könyves Kálmán testvéréhez, Álmoshoz, akinek a felesége ugyancsak kijevi illetőségű, egy Presszava nevezetű kijevi hercegnő. Ő lesz Álmosnak a felesége, és a leányok pedig szépen sorjáznak: Adelaide, Hedvig, Zsófia, Gertrud, Mária, és utána majd második Géza lányai következnek. Az első lány, Adelaide, Przemysl-Boleszláv cseh fejedelemnek lesz a felesége. Ez a Przemysl ház, ez tulajdonképpen az, amit szeretett volna Otto Orzeoló. Itt ugye királyságról, fejedelemségről van szó, és ez már dinasztikus dolog. Tehát a Przemysl család sok-sok uralkodót adott a cseh népnek, a cseh embereknek. A gyermekei Ulászló, olmützi herceg, Mária osztrák-bádeni grófnő, második Szobeszláv cseh fejedelem, Ulrik olmützi herceg és második Vencel cseh fejedelem. Közülük majd találkozni fogunk a magyar történelemben egyikkel, másikkal.
Ez volt tehát Adelaide. Hedvig, ő harmadik Adalbert ausztriai őrgrófnak lesz a felesége. És őróla ennyit tudunk, gyermekek nem láthatók a családfán. Aztán következik Vak Béla 6 gyermekkel, akik közül az első az Zsófia, aki szerzetes nő lesz. Most kezdődik majd annak a sorozatnak a nyitánya, ez tulajdonképpen a Zsófia jelentkezése, amikor érzik azt az emberek, hogy a világ nagyon kisiklott, nagyon rossz irányba megy, és egyetlen dolgot látnak, a katolikus egyház ugye sugallja a bűnbánatot, a vezeklést, az áldozatot, és ezek a leányok, ezek a saját fiatalságukat, szépségüket áldozzák föl, hogy Jézus Krisztus mennyasszonyaivá legyenek. Mai szemmel ezt mi áldozatként éljük meg, ők pedig ajándékként élik meg, hogy Jézus jegyesei lehettek. Mert valamennyien egyébként boldog életet élnek, a nélkülözés, a megalázó munka, a befelé fordított szöges övvel, mindennel együtt is, ők mind úgy halnak meg, hogy boldog mosoly van az arcunkban, és amikor a szentélyavatás elindul, akkor romlatlan testet emelnek ki 15-20 év után a kriptából, mert annyira átszellemültek voltak. Ezért is mondjuk azt, hogy az Árpád-háziak között nagyon sok olyan szent van, aki valóban megérdemelte ezt az élete által. A második, Béla, Vak Béla második lánya, Gertrud, ő harmadik Mieszko lengyel nagyfejedelemnek lesz a felesége, és Gertrudnak a nevét is megválasztotják, ő lesz a magyarországi Erzsébet. Még ezen is kanyarítanak egyet, ugye magyarországi Elizabeth, de ez a lényeg, hogy ő a nagyfejedelemnek lesz a felesége, és ha visszaemlékszünk a régi időkre, amikor még Géza küldte ki a lányát, most ez a bizonyos Mieszko, ez Juditnak az unokája. Tehát már megjelenik a Magyar Királyságba kérőként egy olyan személy, akinek a fölmenői között már Árpád-házi királylány van. Ez az első ilyen visszacsatolás. Második Béla 6 gyermekéből 2 volt lány, a többi fiú. Második Lászlónál az első leány megint csak Itáliába, egész pontosan Velencébe megy férjhez. Mikiele Vitáló Dózse fiának, Miklósnak, Velence környékén lévő Arbe kormányzójának a felesége lesz. Második László gyermeke Mária, ahol nincs további gyermek. Aztán jön második Géza, akinek a lányai között az első az Erzsébet, aki Frigyes cseh trónörököshez megy hozzá. Csehország fejedelme viszonylag fiatalon meghal, és akik születnek gyermekek, ott 3 leányt tudunk említeni. Az első Ilona, Komnénosz Péternek lesz a felesége. Ha Komnénosz nevet halljuk, az a bizánci birodalom, az egyik olyan uralkodó vezeték neve, aki az ottani császárságot vezette. A második Zsófia, Meissen, most megyünk megint nyugatra, Albert Meisseni őrgrófnak lesz a felesége, Ludmilla pedig Adalbert grófnak, majd annak halála után első Lajos bajor hercegnek lesz a felesége. Ők tehát második Géza unokái Erzsébetnek a gyermekei voltak, a második lány Margit. Őróla annyit jegyez föl a krónika, hogy egy András nevű embernek volt a felesége, és példás, gyönyörű életet élnek. Távol egy picikét az udvartól, de végtelen szeretetben, békességben, és az utódokról nem is történik említés, hiszen kívül kerülnek a királyi palota nyüzsgésétől és a krónikásoknak a szeme elől. A harmadik leánya második Gézának Ilona, ő 5. Lipót ausztriai hercegnek lesz a felesége,
aki egy hihetetlenül agilis, erőteljes, célra törő, bátor, olykor vakmerő személy. Ez az 5. Lipót célul tűzi ki azt, hogy a sok kis ausztriai tartományt, most hallottunk belőle egy párat, akik őrgrófként már Árpád-házi királylányoktól születtek, hogy ezeket a kis őrgrófságokat, kis fejedelemségeket szeretné összekovácsolni. Valamiféle osztrák nimbus, valamiféle osztrák öntudat alapján, persze a fegyverek segítségével, és időközben, amíg mindez a törekvése fortyog benne, időközben létrejön a Szentföld felszabadítására egy keresztes hadjárat, mégpedig nagyon jelentős személyiségekkel. Ott találkozunk oroszlán szívű Richárddal és a francia Fülöp Ágosttal. Megszokhatta a kedves közönség azt, hogy amikor ilyen nagy nevekhez érünk, hogy oroszlán szívű Richárd, akkor rögtön Rabbi Húd és kitárul a szívünk, hogy az egy belevaló gyerek volt. Hát ha a szentföldi utazást és viselkedését többek között 5. Lipóttal szemben végignézzük, akkor egy hangyányit fog majd változni ez a megítélésünk. Mi is történik tulajdonképpen? Elindul a német-római császár, elindul az angol király, és elindul a francia király. Ez ugye oroszlán szívű Richárdot jelenti, Fülöp Ágostot és Frigyest. Na most a baj nem jár egyedül. Először a császár hal meg, utána a császár helyettese, aki a német-római császári hadakat vezényli, az maláriát kap és szintén elpusztul. Németül, vagy hát a német identitáshoz legközelebb úgy gondolnánk, hogy 5. Lipót van, de hát itt azért nem automatikusan zajlik ezeknek a seregeknek az átvétele, de mindenféleképpen valamilyen módon Lipót magára nézve kötelezőnek érzi azt, hogy a német ajkúakat vezesse tovább és vezesse győzelemre. Oroszlán szívű Richárd és Ágost el is foglalják Akkó városát, és hát a nagyon kellemetlen meglepetés ekkor ér Lipótot, amikor a kitűzött osztrák zászlót az angolok letépik onnan, és közlik, hogy sem jelkép, sem jutalom, sem zsákmány nem jár az osztrákoknak, mert ők kis senkik. És hát ez egy eléggé megrázó pillanat. A krónikák föl is írják, hogy 1191. július 12-én történt ez az akkói vár bevétele, és ez a fajta roppant goromba viselkedés tulajdonképpen a hadviselők, az egymásért hadba szálló emberek részéről. De tovább fokozódik a helyzet, ugyanis a kereszteseknek az akkori vezetője, Manferáti Konrád lesz Jeruzsálemnek a királya. De amíg ott tartózkodnak, ez még 1191 őszén telén van, amíg ott tartózkodnak, ez a király ez meghal. Monferrati Konrád, aki élete teljében van, aki katona, aki nagyon figyel arra, hogy ne történjen vele semmi baj, ez bizony bekövetkezik, és nagyon sokan a táborban már akkor a jelenlevők oroszlán szívű Richárdra gyanakodnak, és nagyon komoly ellenérzés alakul ki vele szembe. Lipót ezzel az élménnyel jön haza, a letépett osztrák zászlóval, a jussból, a zsákmányból való kirekesztéssel, és ezzel a sértettséggel tér haza 1192-ben, és várja, hogy majd a történelem igazságot szolgáltasson. Semmiféle bosszúnak egyébként nincs jogalapja. Tehát amikor azt gondoljuk, hogy majd ez a háború majd úgy dől el, hogy majd az igazság győzne, ami háborúba torkollik, ott nincs igazságosztás, egyetlen egy megoldás van, békét teremteni. Lipót nem ismeri ezt a kifejezést, ő benne a szégyenérzet erősebb, és amikor oroszlán szívű Richárd osztrák területen keresztül, mert hogy nem bírja a gyomra a tengeri utazást, ezt így írják a krónikák, hogy képtelen volt hajón bármennyit is megtenni, fölismerik az emberei és elfogják.
bilincsre verve a német császár elé hurcolják, Lipót maga is megérkezik, és a német császár is rábólint, és tudomásul veszi, hogy az, amit Oroszlán szívű Richárd a szentföldi utazása során, és talán Monferrati Konráddal szemben is elkövetett, méltó arra, hogy börtönbe tartsák, és gigantikus, horribilis összegű váltságdíjat kérnek az angoloktól, akkor fogják csak szabadon engedni. Van azonban egy nemzetközi jogi csavar ebben az egészben. Amikor a pápa keresztes hadjáratot hirdet, ez olyan, mint most az Európai Uniós tagság, hogy amíg az él a tagsága, addig sérthetetlen. És a pápa fölkapja a vizet, hogy hogy lehet az, hogy Lipót csak úgy bekaszliszta az oroszlán szívű Richárdot. Ezért rövid úton kiátkozza. De most az 1190-es években egy egyházi átok nem volt, Álmos-könyv szerint nem volt túl jó dolog, ezért rögtön elindul a fogadalom tétel Lipót részéről, új hadjáratot szervez a Szentföldre, fölszabadít mindent, gyalogosan megy, szegény lesz, mindenféle ígéreteket tesz, és közben azt is vállalja, hogy visszaadják, még meg se kapták, visszaadják a váltságdíjat, és akkor elengedik Oroszlán szívű Richárdot, hadd menjen. Amíg ez az ausztriai részeken zajlik, megérkezik a pénz Angliából. Oroszlán szívű Richárd édesanyja összegyűjti a pénzt, kiváltja gyermekét, és elmegy haza. Na most már a pénz is itt van, hát azért arra óvatosak voltak, vigyáztak rá, és akkor mondta Lipót, hogy jó, hát most nem adjuk vissza, hanem akkor ebből gyorsan egy hadsereget fogunk összerakni, és hát valóban megindul itt a fegyverkezés, és nagyon komolyan gondolja Lipót, tehát ő becsületel, egyébként ez a mellékneve becsületes Lipót, nagyon nagy becsületességgel elindul, készíti a sereget, különböző viadalokat rendeznek, a tornákat rendeznek a fölkészülés jegyébe, hogy ne akkor kelljen először szembesülni azzal, hogy aki szembe jön, az is le akar ütni engem, és egy ilyen lovagi torna alkalmával leesik a lóról, és a ló ráesik a lábára, és Lipótnak a lába nyílt törést szenved. Persze rögtön megérkezik a vélemény is, hogy na, ezt büntetésül kaptad, hogy minél teljesebb legyen a dolog, irtózatos szenvedések után, 2-3 hónapi kezelés, reménykedés után végül őrült fájdalmai vannak, az orvosok nem vágják le a lábát, nem vállalják azt, hogy az üszkösödő lábot eltávolítsák, udvaroncok közül végül valakit rá parancsol, meg nagy pénzzel arra késztet, hogy na, akkor csapjon oda, hát persze, hogy nem sikerül levágni a lábát, nem szakemberekről van szó, addig ütik-verik a combját, amíg vérmérgezést kap és meghal. Hol itt az igazság, kérdezzük, hogy a 37 éves Lipót, aki becsületben élte végig az élét, ilyen csúnya véget ér, egy olyan személy miatt, aki nem biztos, hogy makulátlan lovag volt, Oroszlán szívű Richárd rövidesen egy nyílvesszőtől eltalálva vérmérgezést kap, és 41 éves korában meghal. Tehát ha van elég időnk kivárni a történelem igazságtételét, akkor az megérkezik. Megjelenik egy ismerős. Frozza Orzeoló, akinek a családfája úgy Árpádikig vezethető vissza, és ő Orzeoló Péternek a testvére, ő érkezik meg itt a képbe, és az osztrák őrgrófságnál, mint feleség, ő lesz a következő. Még van egy királylány, mégpedig Odola nevezetű, nagyon érdekes ez a név, nem túl gyakori. Először nem is értettem, azt hittem, hogy egy helységnévről van szó. Ő Svatopluk cseh hercegnek lesz a felesége, és második Ulászló cseh király, aki nem azonos a magyar második Ulászlóval, ez a cseh uralkodási rendbe szerepelő második számmal, második Ulászló cseh királyfi lesz majd Odolának a fia.
És már is harmadik Bélánál vagyunk, ahol a leányok előtt beszéljünk az édesanyáról. Csak így megengedtem azt, hogy volt olyan időszak a történelemnek, amikor a bizánci császár és a magyar király ugyanaz a személy lehetett volna. Elérkeztünk eddig a személyig, ez harmadik Béla. Ő nagyon sokáig, mint a bizánci trón örököse, élt Bizáncban, ott nevelkedett, és ott szerzett magának feleséget. Az ő felesége Antiókiai Anna, Sátillon Anna volt, akivel házasságot kötött, majd miután a császár nagyon öregen egy kereskedők által Konstantinápolyba vagy Bizáncba hozott valamilyen entitású leánytól gyermeket tudott produkálni, így harmadik Béla utódlása a trónra a semmibe foszlott. Ez volt egy olyan pillanat, amikor volt már egy ilyen Koppány idejében, hiszen Koppány görögkatolikus rítus szerint keresztelkedett meg, és ha akkor Koppány marad a fejedelem Istvánnal szemben, akkor ugye ez a fajta bizánci és közép-európai összefogás már megtörténik, akkor Koppány letaposásával ezt megakadályozták, és most is megakadályozzák, hiszen nyugatról érkezik, valahol Franciaországból érkezik egy leányka, aki aztán záros határidőn belül gyermeket szül a királynak. Így Béla és Antiókiai Anna hazatérnek Magyarországra. Margit második Izsák bizánci császárnak lesz a felesége, aki kis megszakításokkal császár, egyszer 1185-től 95-ig, majd 1203 és 204 között. Aztán az erőszak elsöpri. Nem volt jó császár. Mondhatnánk azt, hogy egy mocskos áruló volt, és emiatt történik meg az, ami vele történt. 1185-ben Margit 10 évesen lesz a felesége ennek a bizonyos második Izsáknak, és az ortodox keresztésébe fölvett neve Mária lesz majd. Mostoha fia van, aki elmenekül abban az időben, amikor 1195-ben leteszik a császári trónról második Izsákot, és elmenekül Bizáncból. Hogy Margittal mi történik, azt nem tudjuk egészen pontosan, de a császárt megvakítják, második Izsákot megvakítják, és Margit pedig ott bujkál valahol, ott próbálja meghúzni magát, és akkor történik meg az, hogy ez a bizonyos elbújdosott fia, mostoha gyermeke, ez Monferrati Bonifác, Monferrati Konrád nevével már találkoztunk, most megtaláljuk Monferrati Bonifácot is. Ő az, aki keresztes vitézként 1203-ban vállalja azt, hogy ezt a bizonyos mostoha gyermeket visszasegíti az ő állítólagos megérdemelt trónjára. Hát itt két legyet ütnek egy csapásra, egyrésztről a rendkívül gazdag, még mindig rendkívül gazdag bizánci birodalom székhelyét, Konstantinápolyt el tudják foglalni. Másrészt pedig ugye szabad az út most már a Szentföldre, de hát majd azt látni fogjuk, hogy Konstantinápoly elesése után nem történik ez meg. Izsák visszatér a trónra, de most már latin császárként, hiszen ő neki itt hűségesküt kellett tenni, és rövidesen az történik, hogy a bizánci Konstantinápoly elfoglalásával a bizánci birodalom szétesik. Megérkeztünk oda, hogy ez a bizonyos Monferrati Bonifác, aki vezeti a keresztes hadsereget, hogy ez most majd nyilván, hogy Konstantinápolynak a császára lesz. Mert hogy a keresztesek rögtön azt mondják, hogy
lassítsunk egy picikét. Jeruzsálem nem ugrik el, nem béka, az majd megvár bennünket akkor is, hogyha mi most itt egy picikét kicsászárkodjuk magunkat. És Konstantinápoly számtalan, illetve hát számos jó néhány kis latin császárságra esik szét. Tehát a hajdani birodalom darabokra esik, és szétosztják maguk között. Ültek az asztalnál, tiéd Konstantinápoly, tiéd Thessalonikéja, tiéd Kappadókia, és így gyönyörű szépen széttépték az egységes birodalmat, ami ütközőként ott volt az egyre terebélyesedő mohamedán hit terjedése előtt. Ezt a védelmi bástyát a keresztesek bontották le 1203-ban. A trónkövetelő Demetrius az maradt ott birtokban, és ez történik, hogy döntenie kell Margitnak, hogy hogyan tovább. Férje meghal, így szabaddá válik a keze, és van még egy nagyon komoly feladata. Most már elárulhatjuk azt is, hogy hol bujkált, vagy merre volt Árpád-házi Margit. A turini leplet mentette. Az ő feladata az volt, hogy az Edesszából Konstantinápolyba átmentett Jézus halotti leplét először egy kápolnában őrizte, majd amikor megtörténik ez a fajta támadás, és megtörténik a latin császárságoknak a darabokra esése, akkor el kell menekíteni. Mi a megoldás? Természetesen az, hogy hozzámegy Monferrati Bonifáchoz, a keresztes seregek fővezéréhez, aki ugyanebben az időben már Tesszalonika királya, tehát ha már nem kapta meg Konstantinápolyt, legalább Tesszalonikát megkapja, viszont 1207-ben ő is meghal. Egy csatában életét veszti, és utána egy új férjet keres magának Margit, mégpedig a thébai Szent-Omári Miklós lesz az, aki kezét nyújtja Margitnak, és segítségére lesz. Fia, mármint kettőjük, a thébai Miklósnak és Margitnak a fia, az 1240-ig Béla néven thébai király, Vilmos pedig 1242-ben hal meg, Vilmos nevű gyermeke, majd 1242-ig él Vilmos velük, majd hazatér a tatárjáráskor, és eljegyzi második unokatestvérét, Margitot, az akkori itt 4. Bélának a leányát, eljegyzi Margitot, aki 1242-ben valószínűleg menekülés közben egy másik leány testvérével együtt meghalnak, és a Klisszai kolostorba, ez már bent van egészen délen, Klisszai kolostorban temetik el a két 4. Béla leánykát. Ezért találunk 4. Béla leányai között 2 Margit nevet, mert az egyik az 42-ben meghal. És hazatér az édesanyja is, mármint Vilmosnak az édesanyja, röviddel a tatárjárás után. Tovább lépünk Konstanzhoz, aki első Ottokár cseh király által 1189-ben eljegyeztetik, majd ő 5. Frigyes Ottokár sváb őrgróffal köt házasságot, aki meghal a Szentföldön. Első Ottokár második feleségeként 9 gyermeknek ad életet, Jutta hercegnő, Anna hercegnő, ott Jámbor Henrika, a lengyel fejedelem a férj, Vencel, cseh király lesz apja után, Ulászló herceg, Morga őrgróf és Psemisz herceg, itt a Psemisz név az már ugye ismerős. És van 3 leány, a harmadik leány az ismeretlen nevű. Ők voltak tehát 3. Béla leányai, Margit, a bizánci császárné, Konstanz, cseh király felesége, illetve egy ismeretlen nevű. Következik a uralkodásban II. András, akinek a felesége észak-itáliai, Esztei Beatrix. Ez az Esztei család azért izgalmas, mert hogy később, amikor Pádovába Csezmicei János az egyetemre kerül,
ahol a professzoránál, Guarinónál lakik, ő az a Guarino, aki megújítja a latin nyelvet, és a mai beszélt olasz nyelv kiformálója és kialakítója az Guarino, Csezmicei Jánosnak, vagy János Pannoniusnak a nevelője, szállásadója, és kedvenc tanára, vagy kedvenc tanítványa, akkor attól függ, hogy honnét nézzük. És amikor elvégzi Pádovában az egyetemet János Pannonius, akkor az Este család egy éven keresztül utaztatja Itáliába ezt a fiatal gyereket, vagy hát fiatal felnőttet, 21 néhány éves embert, aki káprázatosan ír latin nyelven, mégpedig a megújított latin nyelven. Paszkvílusokat, elégiákat, különböző dicsérő verseket, és a fejedelmi, hercegi udvarokat végigjárja, és elérkezik a pápához, aki személyesen fogadja, nem is egy alkalommal, sőt a történelem kegye folytán, amikor Mátyás királynak lesz majd a pápai követe, a pápa számára megfogalmazott szövegnek a másolata is megmaradt. Latin nyelvű, ugye fordításban megtalálható János Pannonius művei között, és egy nagyon kemény, nagyon határozott felszólalás a pápa felé, hogy mozduljon meg, mert a török nagyon csúnya dolgokat csinál. És hát ugye ezt így tehette meg János Pannonius, hogy régóta ismerte a pápát, és János Pannonius minden létező európai annálészben, minden létező európai antológiában, ahol versekről van szó, Petrus Magnus után a második helyen mindenütt János Pannoniusnak latin nyelvű verseit lehet olvasni. Tehát ad absurdum, elképzelhető, hogy egy spanyol egyetemi oktatásban hamarabb találkozunk János Pannonius nevével, mint a Magyar Tudományos Akadémia által kibocsátott könyvekben. Sokkal nagyobb becsülete van a mai napig, hiszen a költészet megteremtőjeként emlékeznek János Pannoniusra. Esztei család volt tehát az, aki fölkarolta őt. Itt most Esztei Beatrix lesz második Andrásnak a felesége, és születnek csodálatos gyermekeik, Szent Erzsébet. Negyedik Lajos türingiai tartománygrófnak lesz a felesége, és csodálatos és egyszer, mint tragikus élete van, meghal a férje, kisemmizik Erzsébetet a vagyonából, és ő a megmaradt vagyonának is minden krajcárkáját a szegényekre, a koldusokra költi. A család, főleg az anyósa egyre gorombább intézkedéseket foganatosít vele szembe, míg egy alkalommal, amikor látják, hogy kiszökik, mert be is zárják később a várkastélyba, észrevették, hogy kiszökik, és a kötényébe viszi az ételmaradékot, meg a kenyeret, meg egyebeket az ott kolduló embereknek, fegyveresekkel támad rá, körbeveszik, és szint kell vallania, hogy ugye most megint lopod az ételt az asztalunkról. És amikor Erzsébet a kötényét leengedi, virágok hullanak. És így történik az anyósnak a felsülése, de a goromba üldöztetés és a nagyon goromba bánásmód vele szemben nem múlik el. Erzsébet ennek ellenére megőrzi a szelídségét, és a szenté avatása teljesen jogos. És van egy boldog leánya, boldog Gertrúd, és van egy fia is, aki, bocsánat, és a türingiai tartománygrófnak, Hermannnak lesz a felesége, ez a bizonyos boldog Gertrúd. Aztán a következő leány Mária, megint egy bulgárszál, első Iván a szent cár, 1218-ban találkozik a második András Szentföldről hazajövő seregével. Ugye balkáni útvonalon jönnek vissza Jeruzsálem felől, akkor már a Jeruzsálem címet is viseli, többek között második András, hatalmas pénzadományokat ad Ispotályra, tehát a kórházi építés ott is megvan, várakat építenek, a mai napig megvan az a vár, amit második András ennek az útja kapcsán építtetését elindítja, és majd egyszer még visszamegy 10 év múlva ellenőrizni. Tehát ott, amit
ami kézzelfogható érték, azt egy magyar király építette meg a Szentföldön, nem csak elhozni akart, hanem vitt is oda. Erről az útról jön haza második András, amikor találkozik Aszent Iván cárral, és megbeszélik azt, hogy akkor eljegyzik az ő Mária nevű leányát, és rövidesen megtörténik az esküvő, 4 gyermekük születik. Tamarának csak a nevét tudjuk, hogy mi lesz az ő sorsa, arról nem tudunk semmit. Ilona viszont Teodor Nikaiai császárnak lesz a felesége, Kálmán bolgár cár lesz, 4. János pedig Nikaiai császár. A következő lány Jolanda. Na hát, ez megint egy sikertörténet, most már ott vagyunk az Ibériai félszigeten, most foglaljuk el Aragóniát, meg Kasztíliát, meg azokat a részeket, ahova megérkezik Jolanda aragóniai első Jakabnak a feleségeképpen. Ha megbeszéljük azt is, hogy hány gyermek van, akkor megértjük, hogy miért beszélek én erről. 10 gyermekük születik, első Jakab és Jolanda házasságából, aki második András és Kortenai konstantinápolyi latin személynek a gyermeke. Jolanda remek sakkozó, nagyon jól, aztán 7 nyelven beszél például, ismeri a trubadur költészetet, ő még ismeri, aztán parancsra eltakarítják a trubadur költészet legszebb írásait. És amikor első Jakab feleségül kéri, akkor több 100 fős udvari személyzettel, társszekereken keresztül mennek Európán, 46 napig tart az út, és megérkeznek. Hát valószínűleg a Pireneusokat nem tudták kikerülni, tehát azért tartott azért ez ilyen sokáig, és megérkezik a barcelonai udvarba több 100 fő jelenlétébe. Na most az se semmi, hogy ki az, aki áment mond erre a házasságra. Személyesen 9. Gergely pápa. Mert rádöbben arra, hogy a magyarok erejét, hitét, apostoli királysági mi voltát gyönyörű szépen át lehetne egy kicsit transformálni a nem régen még mórok pusztította területre, Hispániába, és így ez nagyon üdvösnek tűnik. 1235 az évszám már elég baljós, nem vagyunk messzi 41-42-től, még akkor is, ha őket ez nem érint minket nagyon. 1235. szeptember 8-án kötnek házasságot, és akkor nézzük a gyerekeket. Első Jolán kasztíliai királyné lesz. Második Konstancia infásné, ugyancsak Kasztíliába. Sasa, ő apáca lesz, ez nőt jelent kivételesen, már majd lesz majd Sancho, de az más. Tehát Sasa apáca, Ferdinánd viszonylag korán meghal, ezért ez nem gyakori, vagy nem ritkaság. Jakab Majorkának lesz a királya, Izabella Franciaország királynéje, és Sancho pedig Toledo értseke lesz. Ennyit tudunk a 10 gyermekről, és ha ezt megnézzük, hogy Kasztília, Majorka, Franciaország, Toledo, azt látjuk, hogy sugárzik szét, és ugye itt ez a 10 gyermek, és az ott lévő már velencei, Orzeoló és Anjou vérvonal, ez nagyon szépen keveredik és erősíti egymást. 4. Bélának a felesége Laszkarisz Mária, az ő édesapja, ez megint bizánci vonal, az Theodorus bizánci császár volt, illetve az anyja az Angelos Anna. Johannes Angelos az szegénykém, aki végül is a törökök által lerombolt Konstantinápolynak az utolsó uralkodója. Tehát itt erről az Angelos ágról van szó. Ő 4. Bélának az édesanyja. Az első gyermekük Kinga, aki Lengyelországba kerül, Lengyelország és Litvánia védőszentje, mint nekünk Szűz Mária. Őt nem csak hogy szentként, hanem védőszentként tiszteli és szereti Lengyelország és Litvánia egyaránt. Boldog Kinga volt nagyon sokáig, 1999-ig, amikor II. János Pál, aki igazán ismerte Kingának a múltját, és hát lengyel gyökerekkel Lengyelországba érkezett pápa volt, ő avatta szenté 99-ben. 5. Boleszláv fejedelem többek között az, aki az ő utágyuk lesz majd. Margit
Domokos kolostorba vezeklő életet él. Ő az, aki a Nyulak szigetén a kolostor lakója lesz, a Domokos kolostor lakója lesz, és ott önmagát megalázza, és nagyon nehéz, kínos munkát végez, és nagyon-nagyon fiatal, 21 néhány évesen meghal. Újra temetésére, amikor készülnek, és a sok-sok napos hullát kibontják, akkor virágillat terjeng, az járja át, és a romlatlan testet látják ott, még a ruhája sem piszkolódik be. Ilyen csodálatos védelmet kapott ő a felső világtól. Anna macsói hercegné lesz, harmadik Rasztiszláv kijevi fejedelem lesz az ő férje. Erzsébet 13. Henrik bajor herceghez megy hozzá. Boldog Konstancia első Leó halicsi királynak a felesége lesz, ahol Katalin Margit megszületik. Bocsánat, Katalin Margit az, akikről beszéltem, hogy 42 előtt meghalnak. Most a 4. Béla gyermekeiről van szó. És Jolán lesz az, aki Jámbor Boleszláv herceg, lengyel hercegnek lesz a felesége. Így értünk végére 4. Béla és Laszkarisz Máriának a gyermekei végére. Fiúkat nem említettem. 5. István kicsit gyengekezű és nem túl jelentős királyunk volt. Az ő élete úgy kezdődik, hogy egy kicsit olyan kényszerházasság-szerű dolog történik, hiszen Kun feleséget kap, Kun Erzsébetet kap. A király arra kéri, hogy ilyen módon próbálják meg a keleti végeket megvédeni a kun betörésektől, és az István és Kun Erzsébet házasságából születik Boldog Erzsébet, aki uros szerb királynak volt a felesége. A történet nem fejti ki, hogy meghal-e uros, vagy mi történik, de Erzsébet kolostorba vonul és apácaként fejezi be az életét. Második leányuk az Katalin Dragutin szerb királynak lesz a felesége, a harmadik pedig Mária, aki Itáliába megy férjhez, mégpedig második Anjou Károlyhoz. Természetesen ez az ottani számozás. 11 gyermekük születik. Ez a második olyan genetikai lökés Itáliába, ez a 11 gyermek és az ő hatásuk, mint ami Kasztíliában megtörténik, vagy Aragóniában megtörténik Jolandával. Itt ugye Mária lesz az, aki 11 gyermekkel járul hozzá a világ fölemelkedéséhez. Károly kalabriai herceg lesz. Aztán van egy fiú, aki csodálatos, megint csak az Árpád-házokra jellemző, és őt nem szoktuk beszámolni a szentjeink közé, pedig Toulouse-i Szent Lajos, az Máriának a fia. Aztán a következő Róbert nápolyi király. Aztán első Fülöp tarantói herceg, János durázzói herceg, Anjou Margit nápolyi hercegnő, Anjou Blanka aragóniai királyné lesz, Anjou Eleonora szicíliai királyné, és Anjou Mária pedig majorkai királyné lesz. Röviden ennyit azokat, akiket nyomon tudtunk követni a 11 gyermekből. Mária után következett Anna, aki bizánci fölmenőkkel a Laszkarisz örökség hordozója. Tehát a Laszkarisz Máriát említettük, most van egy Komnenos, egy Laszkarosz és egy Andrinokosz család. Ők uralták a bizánci császárságot. Most Annában azt látják, hogy ő a Laszkarisz örökséget hozza a Palaiológosz családdal, aki Andronikosznak a fölmenői. Tehát 1274-ben Anna férjhez megy Andronikosz bizánci császárhoz, megszületik a fiúk Mihály, aki 9. Mihály bizánci társcsászár lesz. Mihálynak is 9. gyermek, és akkor felesége pedig Mária örmény király leánya. Tehát itt már egy örmény vonal bejön, de ugye ez mellékszál, hiszen itt az unokának a feleségéről van szó. Konstantin pedig despota,
Ez nem túl jó kifejezés, általában önkény uralkodót jelent, de hogy ez a Konstantin Holgód despota, arról nem szól a krónika. És hát a sor végére értünk, mégpedig harmadik Andrással, aminél azt írja a krónika a végére, hogy itt Erzsébettel az Árpád-ház női ága is kihal. Na most, hogy halt ki az Árpád-ház női ága, erről mostanáig másfél órán keresztül beszéltem, ez mind Árpád-házi szál. Ezek Árpád-házi leányok. És ha most egy picit ugrunk egy más kultúrába, a zsidóknál, ki a zsidó? Akinek az anyja zsidó. Kit tartanak számon? Csak a férfiakat. De egyébként a Biblia semmi másról nem szól, mert hogyha ott nőt megemlítenek, az vagy széda, vagy áruló. De az, hogy most pozitív példaként nőket a Bibliában nagyon nehéz lenne előhozni. Vagy legalábbis öreg kujonok nézik, amint Zsuzsanna fürdőzik, szóval nem túl sok példa van. De érdekes, amikor az állampolgárságot adják, akkor ha nem zsidó, lehet zsidó, de akkor csak prozelita, és a régebbi időszakban, Jézus időszakában 10 generációnak kellett prozelitának lenni, hogy egyszer csak zsidónak minősíthessék. És ott is meg volt különböztetve, hogy honnét jött. Ha véletlenül Szamáriából jött, vagy Galilei Goimból, tehát Galileából, akkor nem volt esélye arra, hogy zsidó legyen, meg azok nem is akartak azok lenni. Tehát a női ágon, aki azt állítja történészként, hogy kihalt az Árpád-ház, azoknak figyelmébe ajánlom a Hungarica enciklopédiát, annak az 5. kötetét, ott van összefoglalva az Árpád-házi királylányoknak a teljes hálózata, az utódai, és nyugodtan állíthatjuk azt, hogy nagyon kevés olyan trón van Európában, ahol valamilyen szinten nem lehetne kimutatni az árpádi vérvonalat, Kijev, Magdeburg, Meissen, Bécs főleg, és akkor lent Spanyolország, illetve Itália, Bulgária, szerbek, horvátok. Nem véletlenül voltunk békességben, majd 1000 éven a horvátokkal personálunióban. Nézzük akkor az utolsó leánykának, illetve az apjának a történetét. 2 felesége van Andrásnak, az első Fennenna, a második pedig Ágnes, és van ott egy utószülött gyermek, aki gondoskodik arról, hogy legyen itt nekünk egy harmadik Andrásunk. Ez az utószülött István, ez Morosini Tomasinának a házasságából érkezik ide, és Boldog Erzsébet 1292-ben születik meg, akit 98. február 12-én eljegyeznek Vencel cseh trónörökössel. Itt is vannak már Árpád-házi fölmenők, és ezt, tehát 98, 1301-ben megválasztják és megkoronázzák Vencel cseh királyt, és ő megerősíti az eljegyzést. Tehát továbbra is azt mondja, hogy ő Erzsébetet a mennyasszonyának tekinti, és várja, hogy feleségül lehesse, de közben január 14-én megölik harmadik Andrást, pontosabban megmérgezik, és a felesége elrabolja az udvarból a lányát. András nagyon komoly vagyont ad a feleségének, mielőtt meghalna, és még azt is megteszi az édesanyja Erzsébetnek, hogy meg is mutatja a lányának, hogy nézd meg, apád, ezeket az ősi kincseket adta nekem, ebből fogok én nagyon jól írni, te pedig elmész a Tössi kolostorba, és ott szent életet kell majd élned. És ő eljegyzett jegyesként 1301-ben eltűnik a térképről, hogy közel 20 éven keresztül egy kis kolostornak, a Tössi kolostornak legyen a nélkülöző, mindent nélkülöző apácája, aki nem is nagyon akarja, hogy kitudódjon róla, hogy ő valójában kicsoda, nincsenek titkok, a környező emberek adományaikkal, különböző ajándékokkal, élelemsegéllyel próbálják meg
Erzsébetet itt tartani a földi világban, de ő ezekre a hívságokra nem igazán érzékeny. Érzi azt, hogy családküldetése az, hogy szenteket is kell adni. Így történik ez, hogy Ágnes, az édesanyja, miután elhurcolta, nyomorogva, nélkülözve 1338-ig él, és utána adja vissza a lelkét teremtőjének. Ennyi volt a történet az Árpád-házi királylányokról, és befejezésül még csak az Árpád-házról annyit, amit az elején néhány mondatban elmondtam, hogy hogy is fest ez a dolog. Az Árpád-házat még Anonymus is, pedig hát ő már ugye a 12. századi vagy 11-12. század fordulóján él, még Anonymus Turul dinasztiaként említi. Pedig hát Árpád neve ismerős, sőt gyakorlatilag ő a közvetlen utódokat ismeri. A Kálti Márk képes krónikája, amit most az államelnökünk díszkötésben a pápának elvitt, annak az eredeti címe így hangzik: Gesta Hunnorum et Hungarorum, vagyis a hunoknak és a magyaroknak a története. Tehát Kálti Márk még így jegyzi a krónikának a címét. Kézai Simon pedig szintén a hunoknak és a magyaroknak a teljes azonosságát, a kultúrai és a történelmi folytonosságát említi. Nagy ajándék volt az 1932-es Velencei Egyezmény, amikor ez a jelentős érték, történelmi múltunk, ez visszakerülhetett Magyarországra, Kézai Simonnak és Kálti Márknak a krónikája. Így tudunk most beszélni róla és olvasni róla. És még egy rövid, mert ott csak éppen, hogy érintettem, a turini lepel 544-ben akkor kerül elő újra. Tehát azért érdemes ezt nagyon röviden átismételni, mert ez a szakrális darab, ez a világ jövőjét is ábrázolja. Amikor egy óriási földrengés van Edesszába, ledőlnek a falak, 400 év után kibukik az egyik falból ez a bizonyos lepel, ez egy kis ezüstládikába van belerakva, és azonnal rájönnek azok, akik ezt nézik, hogy ez valami csoda dolog lehet. A következő ostromnál, akkor már a szeldzsukok mozgolódnak, a következő ostromnál kiteszik a falra, és képtelenek győzni, pedig hát óriási túlerőben vannak. És a következő alkalommal már ők kezdeményeznek csatát, és viszik magukkal, és sikert sikerre halmoznak, és rájönnek arra, vagy úgy érzik, hogy ez olyan erőt ad nekik, ami alkalmas arra, hogy ők úgy nevezték, hogy nem festett kép. Tehát ők okosabbak voltak, mint a mostani tudósok, akik azt mondták, hogy ez hamisítvány, ők már ezt 544-ben azt mondták, hogy egy olyan, ami nem festett kép, amit nem ember festett. És 938-ig, 400 éven keresztül minden csatában jelen volt. Védelmező és diadalt hozott. Aztán 944. augusztus 15-én Konstantinápolyban, a Mária templomban állítják ki. Tehát ez az első olyan, amit a krónikások följegyeztek, hogy Edesszából ugye a törökök meg a mohamedán terjeszkedés következtében egyre szorultak, és egyre bizonytalanabb volt a lepel sorsa. Nem az, hogy ők megsemmisítették volna, de nekik csak egy proféta volt Jézus, nem Isten fia, és ezért jobb volt inkább elmenekíteni onnan. Konstantinápolyba kerül, ahol a Mária templomba kiállítják, és 1204. április 13-án, emlékszünk rá, akkor ölték meg a második Izsákot, vagy akkor bukik meg második Izsák, megvakítják, és el is pusztul rövidesen. 1204-ben eltűnik. És akkor magyar királylány, Árpád-házi magyar királylány, a császárné eltűnik, majd az 1300-as években, 1290 körül írják a Práj kódexet, ami szintén a Velencei Egyezmény után kerül Magyarországra,
a Pride Kódexben megjelenik. Tehát egy magyar kódexben 1300-ban, 1300 előtt egy magyar kódexben lerajzolják kiterítve a turini leplet. Majd a tudósok megállapítják, hogy 1400 utáni hamisítvány. A Pride Kódex írója valami időutazást hajtott végre, és belekukkantott a jövőbe. 1287-ben följegyzik azt az akkor még létező templomos lovagrend annáleszei, hogy az esküt a turini lepelre teszik. A legmagasabb szintű spirituális lovagrend még ebben az időben is erre teszik le az esküt, majd 1292-90 között a Pride Kódexben ez megjelenik, és ebben található az a miniatűr lepel. Egyébként a kódexet a Váci székesegyházba másolták le 1305-6-7-8-ban valamikor, mert a Pride Kódex ugye ez több darabból áll, tehát még az is hamarabb volt, annak az átmásolása is, mint a nevezetes vélemény. Nagyon megköszönöm, és elnézést kérek, mert a 4. dimenzióban mi most lelkileg fölértünk, de hogy ezt az utat megismerjük, ahhoz még egyszer vissza kellene jönni, akit ez érdekel. Jó, akkor talán majd 7 hét múlva, ha az alkalmas, nézzük meg, hogy megbeszéljük. És én nagyon szépen köszönöm a Lacinak a kérdését, hogy az Árpád-házi királyok után ilyen érdeklődéssel volt, mert ez indította meg az egész kutatásom. Úgyhogy köszönöm szépen. Akkor 2 hét múlva találkozunk, és nagyon köszönöm a megtisztelődést. Nekem most mondtad még, hogy van ezt. Azt hiszem, ez volt a 10-es évben. Mondtam, doktorra, de tudod, hogy